A lombos medve, magyar népmese, egyszer volt, hol nem volt. Nem tudom, hogy merre volt, de valahol mégis volt, túl onnan túl, ahol a kurta farkom alatt szúr. Volt egyszer egy legényke, egyszer otthon, azt sem mondta, hova, merre, mén. Kiment az erdőbe, és fölmászott egy vackonfára, annak is a tetős tetejébe. Szedegette a vackon a szájába, meg a kebelébe. Többet a szájába, mint a kebelébe. Amint ottom ennek élne, arra jön egy nagy lompos medve. Hátán volt egy nagy zsák, fölszólt a legénykének. Hallod-e te, legényke, adjál nekem abból a jó kásás vackorból. Meglátom, nem bánod meg. Bizony az, van eszembe. Tudom, hogy nem a vackorra fáj a fogad, hanem ér rám. De a medve addig mondta, hogy így, meg úgy, meg hogy bizony Isten nem bántja, hogy a legényke lejjebb mászott, és oda nyújtott neki egy vackort. Na bizony a medve rögtön megkapta a karját, és beledugta a zsákba. Sírt a szegény legényke, az egész erdő zengett a sírásától. Rúdalózott, kapálózott, de hiába a lompos medve. Bekötötte a zsák száját, fölkapta a hátára, és vitte árkon bokron keresztül. Amikor már egy jó fél óra járásra lehettek, a medve megfogta a zsákot, hogy majd alsz, hogy majd szusszan egyet. Azon nyomban el is aludt, mint a bunda. Na bizony, nem is kellett több a legénykének. Előkapta a fanyelő bicskáját. Kihasította a zsákot. Gyorsan megtömte kővel, és mindenféle szúrós tövissel. Aztán utcu neki, vesd el magad, elfutott, mint akinek szemét vették volna. Aközben fölébredt a medve. Fölkapta a hátára a zsákot, és ment tovább. Amint ment, szúrni kezdte a kis. Hátra szólt nagy mérgesen. Hallod-e te, legényka? Ne szurkálja, mert úgy meggyomlodlak, hogy halálod napjáig megemlegeted. De hisz annak beszélhetett a tövis, csak szúrta tovább, úgyhogy még a vér is kiserkedzett a medve bűréből. Visszaszólt még egyszer a medve. Hallod-e te, legényka? Még egyszer mondom, hogy ne szurkálja, mert útul jársz, de hisz annak beszélhetett, a tövis csak szúrta tovább. A medvét most igazán elhagyta az istenes béketűrése. A földhöz csapta a zsákot, meggyomdozta magyarán, és újra fölkapta a hátára, és meg sem állott hazáig. Amikor hazaért, rögtön szólt az öreg, öblömő szülének, aki nála lakott, hogy hamar töltse meg vízzel a nagy kondért, és forralja fel. Az öblömő szüle megtöltötte a kondért, és tüzet gyújtott alá. A lompos medve pedig kikötötte a zsák száját, és belemorgott. Na te macska béka, bújj ki a zsákból, most már megemlegeted a szurkálásodat. De nem bújt ki belőle a legényke. Meglátod, majd kibújta a zsákból. A medve megfogta a zsák két csücskét, jól megrázta, hadd csújjon ki belőle a legényke. Kihullott belőle, de nem a legényke, hanem a sok kő, meg a tövis. Még előjött, hogy az ő eszén így tudott járni egy ilyen kis taknyos legényke. De mit volt mit tennie? Bizony most éhen maradt, és csak sebét nyalogathatta erősen. Ha a medve a sebét nem nyalogathatta volna, az én mesém is tovább tartott volna.